De horror nem jött. Bergából lehet ismerni. Itt lakom a Templom utcában, van két gyerekem, egy 13 éves fiam, egy 12 éves lányom, a kettő sportoló, német iskolába járnak, elég jól tanulnak, jobban, mint én voltam. Most, amit akkor nem tanultam meg, most legalább van időm velük foglalkozni, és akkor most már rájövök, hogy hogy nem értettem mindezt. Azon kívül van egy cégünk, 15 éve működik, nem, jobban is működött régebben, hát most... Honnan milyen cég? Sose lehet tudni, hogy igen, hát több mindennel foglalkozom, most terveket csinál, férjem tervező. Én vagyok az igazgatója, de én nem dolgozom semmit, csak vezetem a papírmunkát. Igen, ő dolgozik, én vagyok igazgató. De meg igazgató. Igen, azon kívül aerobikot tartottam kb. 20 évvel. Most idén lett egy hátgerettségem, és azért abba kellett hagyjam. Édesapám meghalt most márciusban. Most már nem akarom elvenni senkinek kedvét. Még az ebédnél után még sok mindent elmondjuk egymásnak. Ott kiteszem ezt a lapot, és az ezelőtt 5 éves évforduló, és hogy mi volt a 10 éves találkozó, nem tudom. De én nem hiszem, valahol kávézó voltak, és megyek hol és így hogy hol. És van valami kép róla? Nincs saj, semmi. És akkor ezt mostan majd utána átadom Rolandnak, aki ebbe betesz az új fényképeket, és bele is ír mindent, mert most már én már lehet, hogy nem is fogok megismerni mindenki. Ezt majd ott kiveszünk a vendégükre valahol. Na akkor mondja Csaba. Beteg is nem következő. Elkészültem, elnézést kérek. Voltál a Deltában tavasszal halált, ezt tudjuk. Én a 15 éves találkozóra készültem, úgyhogy a elhibázták a 25, az 15. Legalábbis mindenki arra jön, amit érzi. Én arra jöttem. Vállalkozó vagyok, igen, a nevemből is származik, hogy beteg, úgyhogy lehet azért is van ez, hogy különböző dolgokat nem látok jól, 25 éve 15-öt látok. Vállalkozó vagyok, magánvállalkozó vagyok a munka. Tevékenységükön nagyon csatlakozik ahhoz, amit tanultam. Mérnök és mezőgazdaságban tevékenységekben közgazdász vagyok, ahogy beszélünk. Ami még különleges vagy érdekes, hogy elváltam, van két gyönyörű fiam, egy 6 lesz most júliusban, és egy 8 éves, 6 éves Krisztián, meg 8 éves Robert nevezetű fiaim vannak. Miért váltam, röviden elmondom. Esténként imádkozok, és mindig megkérdezi azt, hogy jó, imádkoljál, de engem, és sosem foglalsz bele az imádban. Dehogy meg minden este, szabadíts meg a gonosztól. Na, ez most vicc volt. Ezt megszántam. Nem lényegtelen. Jó, gyorsan mondtam, hogy nincs Az is imád ismerni. jó, szóval velem most minden este. Nagy terveink vannak, családdal, meg minden vállalkozással kapcsolatos, hogy én nyugodtan már bejelentenném az 50 éves vagy 70 éves találkozót, mert ott kell legyek, mivel a tervek nem érnek véget, akkor nekem kitűzött szándékom, hogy a 100-as elérjem, mert annyi terveket nem tudtam valami, hogy nagyjából ennyi. Kertésznépeim vagyunk. Ja, igen, én például vettem a kertésznékhez. Mindig akarok, hogy az. Nem tudom, hogy nem És itt a főzőre. És itt a fiam a Roli. Nekünk is van egy vállalkozásunk, padló csempé ilyeneket árulunk, 3 év elég nehéz a helyzet, mióta jött nálunk a gazdasági válság, mondjuk így, de ez van. Ja, igen. Igen, tortákat is csinálnak.
a legjobb torták, és ezt mástól tudjuk meg. Engem hívnak, hogy te ismersz valami. Én is kérek egyet. A legjobb Ildikot, a Dimitrovot. Mondom, nehogy már. Hát tényleg a legjobb tortás, a fiamnak kellett, és nem hiszem. Én Európában... Tényleg ez ő a legjobb torta. Európában nem estem jobban. Nekem ingyen adja, azért mondom ezeket. Így egyeztetek? Nem egyeztetek. Változott semmi. Szóval utoljára 10 éves találkozón voltunk, nős vagyok, van egy 22 éves lányom, 2 barátom. 2 barátom. Azt akarom mondani. Valójában dolgozom, tehát 87-től. Te még mindig ott dolgozol? Még mindig ott nem van. Még van ilyen? Tehát én maradtam magam. Más különös az életemben. Volt egy balesetem most ezelőtt 5 évvel, azért nem is voltam jelen a 5 évvel a széles találkozón. Egy prés befogta a kezemet, és hát most 2 évig munkaképtelen voltam. Most már valahogy alakul, de na, csak érzem. Más különös semmi. A váromból áll, férhez menjen. Elképesztő, 22 éves lány. Van még ilyen, igazán neki 24. Köszönjük! Van egy 22 éves lányom, most 2 hete ünnepeltük a 23. házasság évfordulónkkal. Én a Dimitrovot témában vagyok. A papot küldöttem. Jó. Más különösebbek. Most ismételem meg Mindent elmondott, Ildi. Csak azt, amit hozzátehet. Ezek szerint nem kapta meg az üzenetet. Jobb lépcső, mint soha. Van szín. Köszönöm szépen. Mondtuk Adi Csabának, hogy még késnek, mondta, hogy esetleg késnek. Tessék te ülni. Nem tudom. Volt csak valami, mutasd meg kérlek szépen. Igen, mert ő volt az az osztálytársak, aki sosem volt színszei. Pedagógus, aki sokat hiányzott. Ugye, hogy mondtam, hogy én csetteltem veled? Na látod, de a Csaba azt mondta, hogy neki... Nekem sose válaszolt senki. Hát nem van, valakinek válaszol, valakinek Született egy fiunk a Roli. Én azt tudom elmondani. Egy cégünk. Most vagyok. Jogot végeztem, nem praktizálok. Ezelőtt 5 évvel egy multinacionális cégnél voltam munkavédelmi előadó, azóta ezt a szolgáltatást kihelyezték, és egy külső cég végzi. Nekünk olyan munkát ajánlottak, hogy nem tudottam, hogy kiléptem. Magánvállalkozásomban, fordító vagyok, a legtöbb ügyélelmező a fordító. Hitelesített fordító. Milyen nyelvről? Magyarról van. Ez a honosítási eljárást rengeteg évente fordítottam a múlt eleje óta, és üres óráimban tanszom. Egy 5 éve a barátnőmmel 7 éve, 2 gyermeket nevelünk, az egyik 20 éves, a másik 15. Saját? Nem, a másik gyermekei. Ennyi. A legkép volt az osztályban. Családi állapotom, ugye elváltam, nősültem. Az első házasságomban van egy közel 17 éves fiam, a Csikibe jár. A második házasságomból van egy kislányom, aki 8 éves, az első osztályt végezte. És jelen pillanatban 10 éve Zsigontházán
könnyebben mondta a Újjáronlakon, közel a Tartos iskolához. A létező összes szakmát kipróbáltam, mind belföldön, mind külföldön. A 20 éves érettségi tanárhoz képest dolgoztam, mint tanulsokot, klubot, utakat vállaltam, de 3 éve volt egy súlyos autóbalesetünk, úgyhogy megszakadt a film, azóta nem dolgozom. Most, ha minden igaz, kapok egy új állást, és holnap egykor megegyünk. Hogy kezdjem? 22 éve elmentem Németországon. A 10 éves találkozó voltam, a 20-ason nem. Most pont Bonnba élek, 2,5 éve. Azelőtt ahol kezdtem elmentem Németországba. Ingolstadtba éltem 9 évig. Ott csináltam kiképzést egyetemet Münchenben. Aztán a dolgba elkezdtem dolgozni, onnan elmentem más országban, Németországban, de ott 20 év alatt 10 helyen laktam. Sokat járkáltam külföldön, tehát munka szempontból Dél-Amerikában, Arabországokban, Afrikában, tudom én, hogy volt. Jó, érdekes volt, néha sok is volt, mondjuk, mert mondjuk, hogy most már a koffer csak be kell ülni a picébe, és nem mindig tovább menni. Kétszer voltam férnél, ja, gyerek még nincs, 2 éve, vagy majdnem 2 éve szabad tudós vagyok, tehát azt, amit egyet csináltam az autóiparnak, ilyen marketing és kommunikációs dolgokat, most mint magának csinálom másképp láttam, és ilyen újságcikkeket írok, de csináltam még egy ilyen újságírói kivégzés. Későbben is jól megszerettem, egy Aradon nem annyira sokszor járok el, voltak idők, hogy egyszer egy évben van. A szüleim élnek itt Aradon, tehát ők hozzájuk van kapcsolatom is. Az utóbbi hónapokban valahogy kialakult, és évekig tartott minden semmi kapcsolatban volt, hogy előre most találkozhatunk, és mesélünk is. Ennyi. Nem változott, többé jártam én is Magyarországon, még akasztóterületen voltam, csak azon kívül már. Jelenleg a BKV-nál dolgozom, van egy 20 éves lányom, és várom, hogy visszajöjjek arra. Az éppen tárgyban most már csak az van benne, hogy de visszajöjjek benne, még így nem szoktam meg. Ennyi. A 20 éves találkozón azt hiszem azt mondtam, hogy ugyanabban a férfival jöttem, ugyanabban az autóval jöttem. Kivel igen, most 25. házassági évfordulónk is lesz, nem csak ez a találkozó. Mit mondhatnék magamról annyit, hogy visszakerültem Peregre, akkor mindjárt 87-ben, Pereg lány vagyok, visszakerültem. 88. április 1-től elmondta dolgozom a tanácsnál, mint könyvelő. Van egy 24 éves lányunk, aki az idén május 12-én volt férhez, nem is tudom, két, nem mutatom. Csak azt nem mondta, hogy unoka is. És unoka is. Nem, nincs unoka, még nincsen. De hát az a 2012-es év nekem nagyon érdekes volt az életünkben. Tehát a nagy lapszín, most már mindenki tudja a választást. Most június 10-án volt a férjem a polgármester Peregen, tehát zajlik az élet körülöttünk most. Azon kívül van még egy 17 éves fiú, aki most lesz 18 novemberben. Tulajdonképpen mondhatom, hogy hát kiegyes családéletet éljük. Ő ki? Van egy 2 éves lányom, egy 4 éves fiam, 8 éve vagyok még házas, nem, csak itt vállalkozó, kábel-TV volt az első cég, utána a szállítmányozás, utána megfogadtam az öreg zsidó bácsi tanácsát, aki azt mondta, hogy legjobb 3-nál kevesebb számú párat, 3-nál kevesebb, legjobb társnak lenni, 3-nál kevesebb számú párat, ebből számban nem mondom.
Számmal, kettőt elkap, vagy egyet. Állandóan és kevesebb legyen, mint 3. Rövid az egy. 10 éve egyedül vállalkozom, hiszen 3-4 éve nagyon rosszul megy, nagyon, nem tudom, te mondtad, hogy visszavágysz ide, én nem tudom, én alig várom, még van számolom, mint a katonaságban a hónapokat, még 17 részletem van, és úgy elmennék ebből az országból, mint a nagyon. Ahogy megtehetem, elviszem még a gyerekeimet is, mert én így jövőt nem látom. Sajnos ebben a politikai helyzet, én aki elmondtam mindenből, hogy Tegnap este lemondtak. Igen. mit csinálják? Lemondtak ott. Jó, egyik tolvajban igen, ez lehet, hogy egy idejében ennyi, mint ez a banda, amit csinál, ennyi rosszat nekem, nem tudom, az életem összes folyamán, mint ez a politikai elit, amit csinál, beleírt hozzá, még 17 részletem van, és ha megtehetem utána, úgy elmegyek ebből az országból. Nem, Ausztráliában. Úgy férjem, elinnen. Tudom, hogy én visszanéztem a Csabának a üzeneteit, és jól látjuk. De utána volt a következő, hogy 2 itteni. Azt már nem akarom kérdezni. Ezért bajban vagyok mindig ezekkel az és nem is ilyet volna elég az első. Van a remények, hogy még A kapus küldenék. Igen? Hát persze, hát itt volt a telefon. Kit várunk még? Nem tudom, hogy a Gábornak kéne, pedig ő azt Világos küldenék. Meg lehet nézni. Hát van a kapus eltűnt. Sporthoz már semmi közöm, sajnos, és úgy ritkán járok levezetni. Van egy kislányom, 14 éves, most éreztem egy osztály. Magánvállalkozásom. Reklám szakmában dolgozom. Hát nekem ez ellentét, ez a választási évben most nekem jó jön a reklám szakmában. Ha van ügyes állásod, mint titkárnőd, akkor szóljál. Mert nekem van egy titkárnőm, 2 számú Kalicóba, de most akart elmondani. A maga, hol vagyok én? Hát én nem, de én már úgy megérek a nyugdíjamból, mint a húzat. Mert vele kell dolgozni. Jössz még, mint a húzat. És ha nem, akkor még egy integrál, egy deriválték. Mondta válasz. Most már a reklám szakmába jöttem ki, előtte kipróbáltam én is több mindent, és ahogy változtak az idők, próbáltam én is változtatni, hogy jó legyen. Nagyjából ennyi. És kezdek izgulni, hogy jövőre mi lesz az iskolában, a lányom miatt, mert itt állandóan változnak ezek a... Jó, még Közben bejelentem, hogy az Ispinén is laktam. Sőt, a rendőrök is jöttek, Rózsikám. 3 év múlva elváltam. Jó. A szokásos. Most Tibinél dolgozok. Már vagy 6-7 éve. A gyerekedről mondj A valamit. gyerekem 24 éves. Csikibe végzett elektronikai. Saját cégvállalkozásom, a mobiltelefonokat javít. Na, ezek úgy jó tudni. És másodállásként szociális munkással, másodállásban idősekkel foglalkozom. Csaba. Ellenhelyen. Én kisiratosról jöttem, és még kisiratosan is maradtam. Én már 24 éve otthon. 24 éve mentem férjhez, nekem is van egy 20 éves lányom, nagyobb, mint én. Másodévet fejezte az egyetemen, az anyja nyomdokait viszi, mert én 24 éve könyvelek, és már itt jön ki, itt utálom, borzasztó.
hogy változik, mert most is akartam menni szabadságot, azt mondták, nem lehet, mert júliusban leváltották a kormányt, minden változik, mert minden változik, most ott tartunk megint. A lányom a nyomaimba, de én most azt mondtam, hogy minden, csak ne könyveljen könyörgöm, akármi más. Csak ne vigye az anyjáik, mert én már elszéget majdnem 3 vagy 4 évvel ezelőtt majdnem megrémultam ideg alapon én a hidegtől, a stressztől. Úgyhogy nagyon stresszes munkahely, de mit csináljunk? Azt mondták, bár csak 180 fokos fordulatot legyen az életem. Ezt csináltam 24 éve, még azt csinálom még 23 évig, mert még nagyon kell dolgozni, ha megéljük a nyugdíjat. Amire odaérünk. Az biztos. Na, én vagy optimista. Úgyhogy én könyvelem. A férjem meg buszsofőr már 15 éve, 18 éve. Hogy ezt csináltuk, mikor nem ment, láttuk, hogy nincs kiút, akkor elment dolgozni. Azt mondtuk, hogy ameddig megy lehet, mikor már nem megy, váltani kell. A szép kombinációt, ezt már sok már meg nekünk, jó? Szász Joli, bocsánat. Nekem 2 gyerekem van, egy 23 éves lányom, egy 9 éves fiam. 3,5 éve kint vagyunk Olaszországban. Hát nem a legkönnyebb, mert egyedül dolgozom, a lányom még nem dolgozik, úgyhogy kicsit nehéz, de reméljük, ha megyünk vissza, talál magának munkát, egy könnyebb lesz. Kórházban dolgozom, takarítok a műtőosztálytól. Monfalcone, Trieste mellett. Na épp átlépted az olasz határt. Az olasz De elmúlt 5 évben talán annyi, hogy köszönhető ennek a nagy szabadságharcnak, ami Viktorunk indított, az én kedves felesége munkanélkül maradt. Most úgy néz ki, hogy én is azon az úton járok. Nem tudom még mi lesz, ezért is tűntem el kicsit elmennek utóbbi 1-2 hétben, mert voltak fontosabb dolgok is, mint egész nap a Facebookon lógja. Nem tudjuk mi lesz, majd lesz valami. Most én is ugyanazt érzem, mint a Marci, amit érez, hogy én meg ott, igen, Menekülni kell. Azért színnak meg, ott azért színnak meg, onnan vagyok itt, meg azért magyar. Úgy néz ki, hogy ez ha már szín, akkor szín, akkor szín. Miért tudunk fejhozni? És 2 lányom van, nagyon 2 éves, most kezdi az iskolát, és 4 éves, ovi iskola. Egy bankban dolgozom még, 3 ember van az én osztályomon. Én az üzemeltetést vezetem, 3 beosztottam van, nem tudjuk, hogy mi lesz, most én össze-vissza a helyzet, de forradalom van, és minden nemzetesen vállalok, és minden. Van szép kombinációját mondja, Csegevárát, megkaptuk a Tunicsit, más Csegevárát, úgyhogy most különbözően lesz van. De ezen is túl leszünk. igen, ebből ezen is túl leszünk. Vendéglőben én elküldöm ezt, mert ez az eredeti papír, amit én húztam le, és a többieket azt már másnak adtam. Gábor Gabi egy időben még úgy volt, hogy ő meghívókat föln, és akkor azt írta nekem egy időmunkban, hogy neki nincs ideje, de majd ajánl nekem egy designer. Így mondják? Hogy az majd egyszer, és akkor mondtam, hogy van nekem designer Helsinki-ben, aki elhívta ezt a szép emléklapot. Na és akkor mivel búcsúztunk 5 éve, 15 éve, tehát ide írtam 1987-ben is, ebben búcsúztunk 1997-ben, 2007-ben és most. Viszont látásra ez is reméli, mondom és megyek, rohanok a hónapok és életek. Bennem legbelül valami remeg, mert nem tudom, sohasem tudhatom.
olvasok el ki tovább. Nem? Pedig én bevettem. Szoríthatom-e még azt a kezet, amit elekedek? Pedig bevettem Frontint, és nekem a folytatása is megvan, de azt már tényleg nem fogom elolvasni, mert elolvastam évvel ezelőtt. Talán nagy nehezen akkor. Gyerekek, nagyon szép volt ez a találkozás. Igen. És remélem, hogy tényleg nem viccből mondtátok, hogy holnap mindenki a Facebookon feliratkozik az útcsoportban. Elfelejtettünk egy Facebook fotót csinálni, de nem a szörnyű úgy is mehet, hogy kicsit nagyon jó, nagyon jó. itt listás lesz. Még egyszer. Ez konkurencia? Jó. És akkor, hogyha úgy gondolja mindenki, hogy elmondotta, amit akart a 25 éves találkozón, és a többi tartalékolja a 30 éves találkozóra, akkor én azt mondom, hogy lassan szentelőzködjünk, még most már annyira meleg van, hogy hazánkban, és menjünk el a jelenházba, mert valószínű, vajon valószínű, hogy van egy korrupcionálás, és akkor talán